Egy nagyon korrekt pálya, de technikás és a hegyi környezeti viszonyok azok nehezítik a versenyt, de nagyon kellemes, jó pálya. Eddig hogy vagy megelégedett a teljesítményetek, 2 napon vagy túl, kihajtás, maratonhajtás. Én azt mondom, nem megbántva, hogy az elmúlt évben jobban megkaptak. Nem mondom, hogy visszaesik, de szóval nem igazán lendünk bele a forradalomba. Igen, sajnos ezt meg kell erősítem, hogy elég enge teljesítmény sikerült, de a lovakkal tehát valójában úgy történt a fogadban, és ennek tudható be. Mivel azért elégedett hónap, úgy, hogy csak technikás teljes odavezetésű pályavállalások. Egy alapítőben az hibátlan hajtása. Úgy legyen. Pap János hallottuk, hogy az a mondjuk válogatott egyetlen 8 tagját. És akkor én végezze a szóltat a 4.